Amikor hozzák ki a kávét? Amikor megrendeled. Hú, azok jól néznek ki, azok a hegyek. Jó kis tátra. Lengyel magas tátra. Zakopane fölött, királyság. De nem tudunk ott bringázni? Na, ott nem lehet. Jó volna. Miért nem lehet? Nemzeti park az egész. Tilos a bringázás. Sőt, vannak olyan helyek, ahol még az autóúton is, mert olyan nagy tömegek vannak, hogy betiltották a bringázást. De ha itt akarsz bringázni, akkor van egy jobb ötletem. A helyi bringázás Mekkája. Novi Targ. Olyan, mint az? Olyan, mint az, majdnem. Egyrészt ott megy át a Tátra körüli kerékpárút, ami majdnem 300 km. Körbe lehet bringázni a Tátrát, átmegy Szlovákiába és aztán vissza. Illetve a folyó mentén, a Velo Dunajecen keresztül nagyon sok szép helyre lehet elbringázni. Nem olyan messze még egy bringapark is van. Jól hangzik. Szerintem csináljuk ezt ma. Meg. Jó. És mikor jön kávé? Nem tudom, itt jön Wojtek, majd ő megmondja. We have many interesting cycleways. There are two main ones. One of them is called Velo Dunajec. It starts in Zakopane, so really close to the Tatras, and then it goes 200 kilometers down to Tarnów. So right now we're in Novi Targ, so like the most important city of Podhale sub-Tatra region, and we will go Velo Dunajec cycleway along Dunajec River. We will pass by 3 wooden churches. One of them is UNESCO wooden church. And we'll arrive to lake, it's called Lake of Czorsztyńskie, and there is a cycleway around the lake. It's good even for families. Nagyon fontos tudni, a Velo Dunajec a vadvidék, nagyon veszélyes. Ennyi sok minden baj lehet vele, baj történhet. Kocsik esetnek be a vízbe, jöhetnek a turisták, néha bal kanyar, meg jobb kanyar is lehet, nagyon fontos tudni. Plusz még felfelé mennek az autók, meg lefelé mennek az autók. Ez meg valami pizzeria. Vigyázni kell. Meg itt vigyázni kell arra, hogy vigyázni kell. Ha a környéken kerékpározunk, azért érdemes egy kis kultúrát is becsempészni a túrába. Mindenképpen álljunk meg a hely meghatározó építészeti emlékeinél, a fatemplomoknál. Ebben a régióban kb. 20 olyan fából készült templom maradt, ami a 15.-16. században épült. Ebben a templomon most állunk, a freskók eredetiek, tehát a 15. századból valók, és 1923-ban kicsit azért felújították. Manapság újra elkezdtek ebben a stílusban építkezni, és például Zakopánál van egy hatalmas templom, ami ismét fából készült. A Velo Dunajec mentén az otthoni kerékpárpihenőkhöz hasonló kerékpárpihenőket építenek. Annyi különbséggel, hogy itt észrevettük, hogy majdnem mindegyik megállónál van egy kis sütögetőhely vagy tűzhely, ami nyilván a grillezés mellett arra is jó, hogy rossz időben megmelegedjél, csak legyen száraz fa nálad vagy az erdőben. A Czorsztyni tó körül haladó kerékpárút legmagasabb pontján állok. Ez egy nagyon könnyű családi kerékpárút, egyetlen egy nagyobb emelkedő van benne, ami ide vezet, de itt legalább van egy nagyon szép panorámánk. A körtúra összesen 27 km, tehát tényleg mindenki számára elérhető, viszont ahhoz, hogy körbe érjünk, át kell kompoznunk a két vár között. Az északi oldalon van egy lengyel építésű vár, a déli oldalon pedig egy magyar építésű vár, ugyanis egyébként a keleti oldal, ez egy nemzeti parkot, nem tudták átvezetni a bicikliutat. Ide a Velo Dunajec kerékpárúton tudunk eljutni, de azok, akik a Tátra körüli kerékpárúton bringáznak, egy rövid, alacsony forgalmú autóúton át tudnak ide kerekezni, hogyha meg akarják nézni a tavat, vagy a két várat. András! Az nem bringatartó, az a korlát.
biztos? Nagyon úgy néz ki, ez egy híd. And then there is another one, a very long trail. It's called the Trail Around the Tatras, and it's a loop of 280 kilometers around Tatras in Poland and Slovakia. Elég sok váratlan dolog ért minket itt, amióta Lengyelországban vagyunk. Arra végképp nem számítottunk, hogy itt fogunk egy indián tábort találni helyi őslakosokkal. Hát még nem ápolunk közelebbi kapcsolatot, de megpróbálunk közelebb kerülni hozzájuk. Vagy inkább nem. And also many local cycleways that you can come and combine a nice trip, nice excursion for everybody. I mean, for speed bikes, for trekking, and even for families. Ez most nagyon különleges, hogy piros az út, vagy vörös. De miért az igaz? Hát azért, mert így sokkal természetesebb hatású, mint hogyha szürke de ezt a aszfalt pár lenne. kilométert megcsinálták vörösre, hogy itt jó Azt mondta a Polgár Jenő, hogy nem akarja, hogy itt ilyen szürke út legyen. Mondjuk ez jó mutat a képeken, nem? Jó, már csak ezért érdemes eljönni. A kerékpárút sok helyen a régi történelmi Magyarország északi határán halad, most a Szepesség északi részében vagyunk, ami már egyébként Lengyelországhoz tartozik, de az útunk során nagyon sok szlovák, német és magyar eredetű történelmi emlékeket is láthatunk, mint itt Kacvinban, ami a német Katzenwinkel elnevezésből származik, de magyar, szlovák, lengyel sírhelyekkel, feliratokkal is találkozunk. A Csorsini tó után a Veló-Dunajec kerékpárút követi a Dunajec folyó vonalát, és átjön Szlovákiába, ahol egy kb. 10 km-es szakaszon követi a folyót egy gyönyörű szurdokon keresztül. Itt, hogyha esetleg elegünk lenne a kerékpározásból, akkor választhatjuk a gyalogtúrát, vagy a tutajozást is, ami végig vezet minket a szurdokon keresztül, míg vissza nem érünk Lengyelországba. Az elmúlt 4 napban nagyon sok szép helyen jártunk Lengyelországban. Igaz, hogy az időjárás nem volt a legideálisabb. Sokszor esett az eső, de én szerintem ettől függetlenül nagyon-nagyon jó bringatúrákat lehet csinálni, időjárástól függetlenül, úgyhogy ajánljuk. András, ajánljuk? András is ajánlja.